gecibe más. Faszom tele van az egész. Az annyi, úristen. Ekkora picsát, anyád. Mit csinál maga itt? Mit leselte, Búzi? Úgy alád veregte. Apád is ilyen persze van. Na, nézzék! Mi van? Hát mit nézzek? Nem láttam még fehér ember, bazd meg. Te nézted a CC-ben, te Búzi. Nem emlékszel. És mit, te bunyózni akarsz? Jó, hogy bazd meg, gyere ki, öcsém, ne rendezd meg. Gyere, boxoljuk le, bazd meg, gyere. Menj már, Geci, mert megütlek meg. Bazd meg. Te kemény fickó lehetsz. Komolyan mondom. Chuck Norris.